Úgy gondolom, hogy eljutottam egy olyan állomásra, amire vágytam. Tehát ez egy megvalósult álom. Tavaly évben több mint 500%-os növekedése volt a cégnek, kaptunk 6 különböző díjat, és azt gondolom, hogy Magyarországon, amit M&M cég el tudott érni, mi elértük. Létrehoztunk egy nagyon jó termékcsaládot, amire büszke vagyok, aminek a segítségével persze könnyű eredményeket elérni, és könnyű növekedést produkálni. És létrehoztunk egy olyan marketinget, aminek a jóvoltából nagyon sok ember él nyugat-európai módra. Azok az emberek, akik bizalmat szavaztak nekünk, most már zsebükön keresztül érzik, hogy jó helyen szavaztak. A top terjesztőink, azt kell mondjam, hogy Nyugat-Európában is irigylésre méltó jövedelmet tehetnek szert. A Flavon Maxban, Flavon Max Plusban és Flavon Kidsben 35-40 kg gyümölcs van összesűrítve. Talán nem árulok el titkot, amikor egyértelművé teszem azt, hogy a szervezetünk a természetes forrásokat ismeri fel. Betegségeket, bizonyos típusokat, például a daganatot belátható emberi tudatig gyógyítani nem tudjuk, de meg tudjuk előzni. És ezekben a megelőző folyamatokban van alapvető szerepe a táplálékkiegészítőknek. A táplálékkiegészítőknek nagyon sokféle típusát ismerjük. Az egyik nagy csoportját az úgynevezett antioxidáns típusú táplálékkiegészítők jelentik. Azok az anyagok, amelyek a szervezetünkben lejátszódó oxidatív folyamatokat befolyásolják, gátolják, hiszen ezekből az oxidatív folyamatokból alakulnak ki, vagy ezek indítják az úgynevezett oxidatív stressz betegségeket, például az érszűkületet, a keringési betegségek, érfalbetegségeket, ide tartoznak bizonyos daganattípusok, ide tartoznak neurodegeneratív, tehát idegrendszeri elváltozások, mindenek előtt az Alzheimer-kór vagy Parkinson-kór. A flavonoid vegyületek növényekben előforduló színanyagok. A hatásukat többféle mechanizmussal fejtik ki. Az egyik mechanizmus a szabadgyökbefogás, hiszen a szervezetünk saját működése során, a légzésünk során számos szabadgyök képződik. Ha ezeknek a mennyisége egy szint fölé nő, az már egészségkárosító folyamatokat indíthat el. Olyan vegyületeket nevezünk szabadgyököknek, amelyek párosítatlan elektronokat tartalmaznak. És ezek a párosítatlan elektronok agresszíven párt keresnek maguknak. A jó táplálékkiegészítőket pontosan az jellemzi, hogy ezekből a flavonoidokból a legkülönbözőbb típusok, vízoldékony, zsíroldékony fordulnak elő, tehát ezek sohasem egyféle flavonoidot vagy összetevőt tartalmaznak. Az antioxidánsok legmegfelelőbb forrása a friss, nyers zöldség és gyümölcs. Flavon Max flavonoid tartalma összetétele szempontjából jobb, ideálisabb, mint a jelenleg forgalomban lévő készítmények. A Flavon Maxnak semmiféle mellékhatása nincs, az élettani hatásait viszont számos biológiai teszten igazoltuk. A Flavon Maxban, Flavon Max Plusban és Flavon Kidsben 35-40 kg gyümölcs van összesűrítve. A népi gyógyászatból régóta ismert alapanyagok. Az áfonyával a látásunkat javíthatjuk. Köszvény kezelésére a népi gyógyászok például fekete ribizlit alkalmaztak. Említhetném a fekete bodzát, amit a szegény ember patikájaként szoktunk emlegetni, hiszen a hurutos, asztmás, allergiás, légúti betegségeknek első számú gyógykezelésének az eszköze. Szintén nem kell bemutatnom a fekete szedret, amiről jól tudjuk, hogy a gyermekek fejlődéséhez, vérképzéséhez, csonterősítéséhez és az idegrendszer fejlődéséhez nagyszerű segítséget nyújt. A gránátalma, ez a csodálatos biblikus gyümölcs, nem csak gazdag antioxidáns forrás, hanem ami még ennél is érdekesebb, a zsírok oxidációjának a gátlásában is nagy szerepe van. Vagy ugyanígy említhetném a ginzenget,
A ginzengnek a hatásai régóta ismeretes. Ezt mind a hölgyek, mind az urak nagyon jól tudják, és ki is használják, ha tehetik. A lekvár formába nagy mennyiségű hatóanyagot lehet koncentrálni, sokkal jobb hasznosulást segít elő a szervezetünkben, mint az egyéb formák. Százalékosan azt lehetne mondani, hogy a legkisebb hasznosulási formája az a kapszulázott, tehát por alakú formáknak van általában. Ha egynek vesszük a porított formát, körülbelül 5-nek vehetjük 6-nak a cseppfolyós, kiszerelt, folyékony formán. Ehhez képest a lekvárformát én úgy körülbelül egy 20 a skálán egy 20-as egységre tudom elhelyezni. Nyugodt lélekkel ajánlható a Flavon Max, hogy megbízható termékről van szó. Az egészségre és a sikerre mindenki vágyik ma Magyarországon. Ez a cég azt gondolom, hogy mind a kettőt egyszerre nyújtja. Az, hogy magam és a családom egészségben, kiegyensúlyozottságban és harmóniában élhetünk, ez mindennél fontosabb. -6 hónapos kortól 100 éves korig ajánlhatjuk mindenkinek. Őszintén szólva, egész családommal én sem azért fogyasztom, mert visszaosztást kapunk érte, hanem mert nap mint nap tapasztaljuk a hatásait. A klinikai vizsgálat a Debreceni Egyetem Orvos- és Egészségtudományi Centrum tüdőgyógyászati klinikáján történt. Magyarországon és a világon is a légúti megbetegedések száma egyre emelkedik, és ezen belül is a COPD-s megbetegedések számának emelkedését tapasztalhatjuk a mindennapokban. A COPD-t talán úgy fordíthatjuk le, hogy egy krónikus obstruktív tüdőmegbetegedés. Ez a megbetegedés elsősorban a dohányos embereknél fordul elő, a COPD-s betegek 90%-a dohányzik. Nagyon fontos a tüdőgyógyászok számára, hogy ezt a betegcsoportot kiemeljék, gyógyítsák, segítség, hogy ne alakuljon ki a késői szövődmény, ne okozza a betegek korai halálát. Ezért jött létre az a klinikai tanulmány klinikánkon, amely a COPD-s betegek kezelésével foglalkozik, illetve a Flavon Max készítményt, mint adjuváns készítményt adjuk a betegeknek, és megfigyeljük a tanulmány során, hogy mennyire javítja a betegek fiziológiai paramétereit, illetve életminőségüket. A Flavon Max készítményt a betegek 4 hónapon keresztül kapták. Először 2 hónapig, majd 1 hónap szünet volt a két kezelés között, majd ismételten 2 hónapig, és közben vizsgáltuk a különböző paramétereiket. Az eddigi megítélés szerint a betegek kedvezőnek ítélték, javította az ellenálló képességüket, terhelhetőségüket, és nagyon érdekes volt, hogy különösen mozgásszervi betegségben szenvedők, akik ugye emellett COPD-ben is szenvedtek, a mozgásszervi panaszaikat is jelentősen csökkentette. A kutatásokat a Debreceni Egyetem több intézetében végezzük egy elnyert GVOP pályázat keretén belül. A mi munkacsoportunknak az a feladata jutott, hogy a Flavon Max-nak a hatásait vizsgáljuk kardiovaszkuláris betegek csoportján. Mivel a Flavon Max egy gyümölcsökből elnyert flavon koncentrátum, tehát több flavont tartalmaz. Azt várjuk ettől a terméktől, hogy ismert érbetegeknél, koszorúérbetegeknél, akiknél társbetegségek is jelen vannak, mint magas vérnyomás, cukorbetegség, a jótékony hatását úgy az érfalra, mint a társbetegségekre jótékonyan gyakorolja. Üzemünkben folyamatos és nagyfokú minőségellenőrzés mellett több ezer terméket tudunk előállítani naponta. Nagyon kíméletes, alacsony hőmérsékleten történő gyártás során elkészül a Flavon Max, Flavon Kids és a Flavon Plus. A gyártás befejezése után a termék